és attól kezdve hát a dologtalan fényűzés helyszíne, amit be kéne dózerolni, és sóval leszórni, és eltüntetni, és azóta ugye ilyen csóvaszerűen meredek röppályán repül a mélybe, és ezt mindenki eltűri, mert megkapja azt a havi kis semmittevő pénzt, és mellette lehet semmit tenni, hát ez nem perspektíva. Most nyilvánvalóan ez óriási felháborodást kelthetett, ezt szalonképesebben fogalmaztam meg, mint amilyen durván most mondom, de hát az üzenetből mindenki értett, és hát azt gondolták, hogy esetleg én sértődöttségből mondom. Ugye nem sértődöttségből mondtam, noha azért hadd jegyezzem meg, hogy amikor a 90-es Magyar Művelődési Intézet megalakult, annak az új konstitúciója alapszabályába ugye bekerült egy pont, amit én erősen javasoltam, hogy az intézet alapfunkciói közé tartozik a népfőiskolák támogatása. Most ezt folyamatosan számon kértem, és minden kollégám azt mondta, hogy miért nem mész már ebből a házból, hát borzalmas halott ház illat terjengítés, ez annyira elviselhetetlen. Na ide figyelj, mert ott van ez, és én hiszek abban, hogy együttműködhetünk. Ezzel szemben mi történt? Ugye majdnem perre került sor, hogy mi fizetünk-e bérletet, vagy nem fizetünk bérletet, és azt mondtam Földdiák Andrásnak, aki ugye évfolyamtársa volt, ugye? Azt mondta ki, András, ott van a paragrafusban. Ha ti kaptok az államtól évente 150 millió forintot, és itt eltartatok 50 embert, ha azt vesszük, hogy erre a feladatra az összes erőforrások 5%-át kellene fordítani, hogy ennek eleget tegyetek, akkor azt számolt ki, hogy az alapítás óta mennyi. És akkor kérdezem, hogy ki tartozik kinek. Mikor mi felajánlottuk az együttműködést, és nem tudunk együttműködni. Nem megyek, perelj be. És akkor ez ment évekig, hogy beperel, nem perel, de hát gyávaság. Ez mind emberi gyengeség és gyávaság, semmi más. Ugye, mert sajnos, hát az intézet, főleg ugye a liberális patriarcha ugye még be volt kötve a legfelsőbb ideológiai vezetéshez, akit Appel Györgyként temettek el és Acél Györgynek hívtak. Ugye, attól kezdve, hogy ő levette a kezét erről, és inkább elment a nagypolitika felé, már utána ő visszanyúlt, és ugye kihelyezett rezidenseket támogatott, de nem foglalkozott ezzel, és ugye egyre inkább másodlagos lett az intézetnek ilyen szempontból az érdekérvényesítési lehetősége, és hát ugye ez úgy szokott bekövetkezni, hogy a kormányváltások idején mindig a felezési időbe jutottak el, hogy a slepet hogyan takarítsák ki, és mindig hogyan nevezzenek ki egy új igazgatót. És hát például a Beke Bált is a Fiatal Demokraták Szövetségének, hogy hívják, ugye vastagon cserbe hagyta. Tehát bocsánat, ez nem csak a magyar szocialistákra vonatkozik, vagy akárki másra, ennél azért a dolog összetettebb. Tehát mindig a felező időben, na mi van ott? Tehát ugye, és akkor mindig, én emlékszem rá, még a 80-as évek elejéről, közepére emlékszem, hogy mindig a pénzügyminisztériumban döntötték el, hogy, és ne mondjunk semmi rosszat, hogy magunkról, mert ugye, és tulajdonképpen ez a struc politika, erre a kellemesen gőzölgő szemétdombra gyakorlatilag évtizedek óta jellemző. Most ez nem jelenti azt, hogy nagyon sok értékes és rendes ember nem volt ott, és nincs ott mai napig is, mert hát hova menjen, ha ő elkötelezett emellett, vagy amellett, vagy amaz mellett, és ebből a szempontból hát mai napig bizonyos funkciókat meg tudott tartani az intézet. De hát ez egy folyamatos leépülés volt, és ezt ugye 2003-ban, hogy amikor ezt ilyen durván megfogalmaztam, akkor ezt szalonképtelennek nyilvánították. Hát egyébként még igazgató helyettes voltam, amikor
a vitán nyilván mindig ifjú töröknek nevezett, tehát hogy ez azt jelentette a szemébe, hogy egy érthetetlen alak vagyok, aki fafejű, és nem vagyok megalkuvó. Na most biztos, hogy van ebben valami. Én nagyon büszke vagyok arra, hogy ifjú töröknek nevezett, úgyhogy ezt az identitást mindenképpen vállalom. Tehát a második pályázatom az játék volt. Mennyi ideig voltatok ott a Kuckóban? Hát a nevezzük Muharai Kuckónak, én durván 10 évet húztam le, és mindig oda sütött a nap, ez nyáron nagyon, délutánokon nagyon meleg volt, mert ugye ültem a számítógép előtt, és elfejtettem be, a lendületből elfejtettem behúzni a függönyt, és besütött a nap. 10 évet, és lent a pincében, ami ott is jó pár évet. Tehát összesen egyébként, ugye, mert hát visszatérve a történetre, szóval összesen kiszámoltam, 27 évet töltöttem a házba. Tehát az első belépéstől a kilépésig. És hát a végén feladtam, ugye régen beláttam én racionálisan az összes tanácsadómnak, hogy el kell tűnni a fenébe innen, és hagyni kell, hogy a hajó hadd menjen arra, amerre kell, vagy amerre viszi az ár, és ez viszont Hiller elvtárshoz kötődik. Tehát Hiller elvtársnak írtunk egy levelet, ugye az a hír terjengett, hogy a házat privatizálják, átalakítják, ez lesz, az lesz, és mondtam, a bajt jobb megelőzni, mert eddig volt 2 évtizede a ház mindenkori vezetésének, hogy ne perekben játszadozzunk, ha nézzük meg, hogy az együttműködésben mit lehet összehozni, akkor tényleg most már meg kell kérdezni Hiller elvtársat, és ha úgy tűnik, akkor... Most azért nevezem csak Hiller elvtársnak, mert nekem ő tényleg régi elvtársam, mert őt Gyergyő-Szentmiklósra elvittem egy népfőiskolára, még történész volt akkor, amikor a dátumot nem tudom, és sose felejtem el, mert kifogyott a benzinünk visszafelé, és nem volt ólommentes benzin, és ugye Kolozsvárott laknak az apósomék, és ott hagytam az egész svéd társaságot Hiller Istvánnal együtt, Benda Kálmánnal együtt, és az apósom román rendszámú Zsiguliával átjöttem Bihar-Keresztesre, Bleifrei benzinért vissza, illegálisan, hogy már 40 liter benzint berakni a kocsiba, betöltöttük és jöttünk haza, és hát Hiller történész úrral, államtitkár vagy miniszterhelyettes, vagy mi volt, és akkor elmentem, kihallgatást kértem tőle, és elkezdtem mondani, hogy a népfőiskolák így a hogy János, hát csak nem akarod az ABC-t nekem végigmondani. Hát mondom, hát jó, hát ismerjük mi egymást nagyon jól, és akkor ő mondta, hogy mióta ismerjük egymást. Mondom, figyelj ide, ebben az országban mindenki kapott egy kicsi beosztást, az rögtön elvesztette az eszét. Én gondoltam, hogy röviden megismétlem a leckét, mielőtt elmondanám, hogy mit kérek tőled. Így, hát, na most azóta is ugye Hiller elvtársat most, ugye hála Isten, hogy eljöttünk, mert most az idén bepereltük a minisztériumot, és hát ővele nem tudtam beszélni, mert hát biztos elfoglalt, mint MSZP elnök, és nem is várom el. De hát régóta ismerem a kabinetjéből Kajtárné elvtársnőt, akivel ugye összeismerkedtünk régóta, mert ő dr. Kormos Sándor elvtárs volt felesége, és Kajtárné elvtársnő elmondta nekem, hogy ők házaspárok voltak, de ő már elvált a Sándortól. Hát jó, ez semmi közöm, de hát most Kajtárné elvtársnő a fő kabinetfőnök, és ő fogadott, és akkor neki elmondtam, hogy Hiller elvtárstól mi a kérésem. Hát, és Kajtárné elvtársnő úgy viselkedett, mint aki nem tud semmiről, és mondtam, hogy hát felsoroltam, hogy hány kollégája gyűjti már az iratokat, és ha akarja, akkor 1 órán belül hozzuk a dossziét az utóbbi 1 éves levelezésünkről, és legutóbb egyébként egy ügyvédet felkértünk, hogy perelje be a minisztériumot. És akkor elkezdte nekem, hogy hát Tóth úr, hát értse meg, hogy amikor a Bozóki miniszter úrtól átvette a miniszterséget a
a Hiller István, akkor ez a tárca teljesen ki volt fosztva. És neki, ne haragudjon, mi közön van nekem ehhez? Ami úgy tudom, hogy nem kormányváltás történt, hanem önök folytatták, átadás-átvétel megtörtént, és azt olvastam az újságban, Bozóki András azt közölte az újságban, az újságírók, hogy a költségvetési terv szerint minden átutalás rendben megy. Hát mondom, akkor én ebből tudok kiindulni. Na de hát, mondom, nézze, vagy elindítjuk ezt a pert, vagy nem. Hát ez még hozzá tartozott, hogy akkor kaptam éppen egy amerikai kitüntetést, amelyik a felnőtt képzés nemzetközi hírnév csarnoka, és miután abban az év, európai évet csináltak, és valami 10 úgynevezett kiemelkedő szakember kapott ilyet, Bambergbe kellett volna elmenni, és hát nem mentem el Bambergbe protestálásból, és írtam egy tiltakozó levelet a Magyar Minisztérium kultúrpolitikájáról, és ezt a barátaimmal felolvastattam angolul, és kértem, hogy vállaljanak szolidaritást az induló perünkben. Na most hát a Kajtárné elvtársnőnek ezt mind tudnia kellett, tehát ilyen nincs, hát azért a falvédőről nem most léptem le, de hát ő úgy csinált, hogy mondom, jó, hát akkor holnap mindent átszállítunk, és kérem, hogy beszéljen ezzel. Ő fog, és megtörténik. Tehát ennyi mondjuk a mondjuk Hiller elvtársról, és tényleg gyalázat, hogy hova jutott a magyar értelmiség, de azt hiszem, hogy még mindig nem süllyedt még mindig lehet lejjebb süllyedni. Úgyhogy... Mondd el, hogy mikor szűnt meg a viszonyod a Magyar Művelődési Intézettel és a Népiskolai Társaság mikor alakult meg, illetve kikkel mentél oda? Igen, hát kezdem a legfontosabbal, a Magyar Népfőiskolai Társaság 1988-ban alakult meg. Ugye akkor még csak úgy alakulhatott meg, ugye volt már egy közös kezdeményezés, ennek még Beke Pál és azt hiszem az Elnik József is aláírója volt, egy petíciót küldtünk Köpeci Béla elvtársnak, ugye, mert akkor a minisztérium engedélyével lehetett létrehozni szervezetet, amelyik a Hazafias Névfrontnál volt bejegyezve. Ugye? És hát mi akkor úgy mondom pozsgai pártiak voltunk, és Pozsgai Imre munkatársaival nagyon szoros mindennapi kapcsolatban voltunk. Ez egy külön történet, a 94-ben egy politikai kaland, az MDF-ből távozott bíró és a MSZP-ből távozott Pozsgaival, a Nemzeti Demokrata Szövetségnek a létrehozása. Tehát a Magyar Népfőiskolai Társaságot 88-ban, bocsánat, és ez a Népfős Intézet AV stúdiójában volt az alakuló közgyűlése, Vitány Iván is azt hiszem ott elnökölt, és 89-ben, amikor az utolsó rendi országgyűlés meghozta a civil szervezetekről szóló törvényt, akkor tudtuk önálló szervezetként bejegyeztetni. És ezzel ugye folytatódott az Ivánnal történt hallgatólagos megegyezésem, hogy én ezt csinálom, de közben ellátom a hivatali feladataimat is, és gyakorlatilag ugye a 90-es váltás egy következő történet, amikor Halász Péter lett az igazgató, és akkor mi eldöntöttük, tehát a Magyar Népfőiskolai Társaság első elnöke, Benda Kálmán történész, akadémikus, a Magyar Történettudományi Intézet egykori igazgatója, a Rádai Tudományos Gyűjtemény igazgatója, egyetemi tanár és a Nemzetközi Történész Társaság egyik elnöke, tehát egy kitűnő intellektuel volt és tanítómesterem, aki ugye főszónoka volt lakiteleknek, mert lakiteleken volt az egyedüli olyan ember, akit a liberálisok, a népiesek, és nekem elnökként, vagy nekünk elnökként nagyon volt, minden ajtón lehetett kopogtatni, tehát akár Glatz Ferenc volt a miniszter, akár, hogy hívták a legutóbbi államelnököt, aki nyugdíjba ment most? Mádl Ferenc volt a miniszter, tehát
Tehát bármilyen ajtón kopogtatott. Ő lett az elnök, és ő később azt mondta, hogy ide figyelj János, komolyan gondoljátok azt, hogy a nyugat-európai modell szerinti társadalmi öntevékenység és civil szervezetek és állampolgári részvételre alapítjátok ezt a tevékenységet, és csak ezen keresztül próbáljátok meg intézményesíteni, akkor függetlenedni kell. És akkor én egy nagyon nehéz kenyérbe vágtam bele, mert 1992-ben, ugye most hallom, hogy mondják, hogy Magyarországon gyenge a civil szektor, nincs érvényesítő képessége, nincs pénze, csak pár sleppek kapnak pénzeket, ugye? Hát ez hol van? 92-ben ilyenbe belevágni, azért nagyon nagy öngyilkossági kísérlet volt, vagy ugye mélyugrás volt, de én azt hiszem ebben nagyon konzekvensen és tudatosan vágtam bele, tehát akkor volt ezt követően egy 94-96-os bokrosféle politika, ugye, tehát tényleg akkor álmatlan éjszakák, és a túlélés, és a pénztelenség, és a nyomor, mert ahogy mondtam, ugye a diktatúra az a rendőrállam gumibotját vette igénybe, és a titkos rendőrséget, amelyik ugye most eléggé felé lett az utóbbi időkben, tehát MTV székház, Kossuth tér és október 23, de ugye a modern vadkapitalizmusból igazából a pénzügyi megsarcolás is lehetetlenné tétel. Ugye az egyik az, hogy az APEC-en keresztül megvádolni és börtönbe juttatni, vagy pénzhiányra hivatkozva, ugye, és ugye az senki nem számolja végig, hogy hány pénzügyminiszter, hány kormány és hány miniszter, hány milliárdot és hányszor és mikor. Ugye éppen most hallottam a Globex ügyben most felmentették őket, 6 milliárdot siboltak, ugye, és 10 évig tartott a per. Hát hova jut ez az ország? Na, tehát nem egy könnyű kenyér volt ez, és hát ez is lökött engem és másokat is, ugye mondtam még az NDK-ból és az ukrán katonatisztről, hogy nemzetközi érdeklődésem azért fönnmaradt, és nagyon intenzíven elkezdtünk nemzetközi kapcsolatokat és együttműködést kialakítani. Tudniillik, az, hogy népfőiskola, ez a szó, ugye itt ugye szitokszó volt. Tehát én nagyon büszke vagyok egyébként, 87 táján Rottler Ferenc volt a TIT főtitkára. És akkor volt egy Agitprop bizottsági ülés, és áthelyezték a TITA felelős, és az ő felügyelete alatt lehet folytatni. És akkor a Rottler nekem megmutatta a belső anyagot, és akkor ebben a Knop András arról írt, és ez nagyon fontos mondat volt, hogy a harmadik utas politikai gondolkodás, amely az értelmiségben újra felerősödött, ennek az egyik bázis központjává vált a Népművelési Intézet. Hát életemben ekkora kitüntetés most. Az, hogy a harmadik utasság az egy amit a Knop erről értett, ugye, az ugye, hát badarság. Kettő, ugye azóta már van egy harmadik utasság, a Tony Blair, ugye, amit a Gyurcsány úr is követ, meg sokféle harmadik utasság van. De ugye ehhez aztán hozzátartozott az, amik nagyon fontosak. Azt mondták, hogy nosztalgikus, romantikus nemzetelképzeléseken alapul, hogy az ösztönös spontaneitásra épülő művelődési mozgalmakat és tevékenységeket is tápolnak, és az állam és társadalom viszonyában a társadalomra teszik a hangsúlyt, és ezzel úgynevezett második művelődési intézményrendszert akarnak létrehozni. Hát kérem, az én curriculum vitémet valaha meg kell írni, akkor ezt muszáj benne idézni, mert ennél nagyobb dicsőséget 85-ös, 86-os, én nem tudom, tehát ezt a Rottler Feritől tudtam meg, és akkor áthelyezték, létrehoztak egy népfőiskolai tanácsot, ugye ezt rendesen a szocializmusban csinálták, itt lett a főnök, és akkor mi csak oda befértünk, és így
kaptunk pénzt, de volt mozgástér. Tehát a titesek azóta is nagyon allergiásak erre, mert mindig, amikor a szemükre vetem, hogy az MSZNP a nyakatokba vart bennünket, és ti voltatok az a posztkommunista szerveződés, amelyik stb., akkor az mindig felháborodtak, pedig hát ez ugye vaskos igazság. Talán nem a mai napig, de eléggé vaskos igazság. Tehát visszaugorva a munkaviszonyom 1992-ben szűnt meg, akkor Magyar Művelődési Intézetnek hívták, és akkor ugye már csak ilyen villongások voltak, hogy hogyan bővíthetjük a helységet, de hát a Forgács Péter filmjeit tárolták a szomszéd helységbe, és akkor nem lehetett. És akkor voltak azok a történetek, amelyeket szintén említettem, hogy ugye gyávaságból, kishitűségből, ugye pereskedés volt, hogy most fizetünk bérletet, vagy nem fizetünk bérletet. Most itt ugye azt kell mondjam, idézett Vitányi Ivántól, hogy ugye ifjú török maradtam, ezt mondom, hogy nem fizetünk. Tehát menjünk perre, és akkor a legjobb évfolyam társam, akármilyen jellemtelen emberré vált, hát akkor pereskedjünk egy kicsit. Hát ugye a munka és elvek, meg barátság, ez szétválasztandó, meg összefüggődőre. Ugye ugyanígy jártunk ebben az időszakban a Borbáth Erikával. Említettem, hogy a Káli-medence falu szeminárium idején, és egyáltalán a Veszprém megyei névfőiskolák elindításában egy rendkívül pozitív szerepet játszott, mint a Georgi Dimitrov megyei művelődési központ munkatársa, és ő elnökségi tagunk volt, tehát a Magyar Névfőiskolai Társaság elnökségi tagja volt. És hát ugye mi mit hoz ezzel, most nem foglalkozom, hogy ő egyszer csak igazgatóhelyettes lett? Már nem tudom, hogy először igazgató, teljesen mindegy, tehát hogyan is volt, hogy... Földiák voltál. Igen, ja. Igen, az a pletyka volt, hogy igen, Vitányi azt mondta, hogy kell a földiáknak egy jó főnök. És hozta a Borbáth Erikát. Most ez volt ugye hogy mondják, az előbb az Ivánt liberális patriarchának neveztem, de nevezhetnénk keresztapának is. Tehát a keresztapa utolsó egyik nagy káderpolitikája. És ugye a házba tartottuk a Magyar Névfőiskolai Társaság elnökségi üléseit. És akkor ugye Erika ugye a jólétben egy kicsit megerősödött, és úgy döcögött be az elnökségi ülésre, és azt gondolta, hogy jöttek a vidékről, Nyíregyházától, és akkor ugye azt gondolta, hogy az elnökség tagjai, ezek a gyalázatos, senkiházi vidéki gyalogosok, ezek most hajbókolva, virágcsokorral, és nem tudom mivel fogják őt ajnározva üdvözölni, hogy jaj, hát tényleg igazgató helyettes lettél. És senkiben ez eszembe se jutott, mert ugye, hangsúlyozom, ez a Magyar Névfőiskolai Társaság elnöksége volt, ahol mindenki tudja, mi az a kurázsi, mi az az autonóm személyiség, mi az a magatartás, és gondoltuk, hogy hát szeretettel üdvözöljük. Most ezzel szemben viszont az Erika kezdett el úgy viselkedni, ami elviselhetetlen volt, mert ő azt gondolta, hogy ő most okos is lett, meg szép is lett, meg nagyszerű is lett ettől a bocsánatot kifejezem, még egyszer megismertem, szar pozíciótól, hogy igazgató helyettes lett. Hát, és elkezdték a fúrást. Tehát ez még hagyján, hogyha valaki egyénileg nem lehet segíteni, de egymás mellett szépen megvagyunk, akkor jó. De elkezdték a keményen a fúrást, és az elnökségen ezt többször megvitattuk, és akkor hát ugye ez majd később, mikor ráérek emlékirataimban, konkrét sztorikat megírom, hogy túl durva sztorik, tehát ezeket nem mondom el, vagy nem, talán most nem ide tartoznak, de ugye mikor ezt megelégeltük az elnökségben, akkor megvitattuk ezt, és az elnökség felhatalmazott,
hogy igenis keressen meg az igazgató helyettes asszonyt, és kérjen meg, hogy legyen szíves távozni az elnökségből, és hagyja el a Magyar Népfőiskolai Társaságot. Emlékszem rá, hogy ez az első közlésre nagyon megrémült, és nyilván szaladt, vagy fölhívta rögtön az említett urat, akit már sokszor emlegettünk a beszélgetés keretében, és másnap már felkészültebb volt, azt térjünk rá vissza, és azt mondta, hogy hát őt nem én választottam meg, és nem az elnökség választotta meg, és ő nem mond le. Hát nagyon jól jött nekem akkor, hogy volt egy zseniális magyar politikus, egy nagy kiválóság, Pető Ivánnak hívják ezt a SZDSZ-es pártkatonát. Ő akkor mondott le a pártelnöki tisztről. Hát ez nekem nagyon jól jött. Mondom, ide figyelj, a Pető Ivánt is, mit tudom, mi választja meg az SZDSZ-be a pártelnököket, mondom, őt is. És mégis mondom, nézd meg, volt erkölcsi bátorsága, és a sarkára állt, és eldöntötte, hogy lemond, mert belátta, hogy nincs más megoldás. Mondom, ne haragudj, itt a minta, légy szíves. És holnap kérem írásba. És vagy küldjem én írásba a felszólítást. Egyezünk meg. Szóval megtörtént. Na most ugye Magyarországon ez hogy szokott lenni? Ugye egy faluba nem vesznek össze, mert két család már évek óta öldösi egymást, az egyik lopja a másik fáját, az egyik felesége az a másiknak a főnöke. Tehát ugye, ha összevesztünk, akkor utána aztán kitör a háború, ugye? Na most hát ezt vállalni kellett, én mondtam, hogy ne haragudjatok, hogyha ezt a szervezetet mi magunknak csináltuk, akkor ezt nem lehet eltűrni, és ez nem tűr meg idegen testet. Tehát ezt ki kell lökni, mert másképp semmilyen értelmes munkát nem tudunk folytatni. Tehát ez nálunk alapelv, ugye? Vagy alapelv volt és gyakorlat volt, és vállalni kellett azt, hogy jó, akkor valószínű per lesz, akkor még nagyobb áskálódás jön, és így tovább, és ez folytatódik. Na most ez tulajdonképpen a mai napig nem ült el, csak hála Istennek ugye semmi közünk egymáshoz. Tehát ha valaki ugye másban nem merül ki a tevékenysége, mint más iránti rossz indulatból és sárga irigységből csak rossz hírét kelti és rosszat terjeszt, az előbb-utóbb a fejére száll, és saját magát ássa el, és erkölcsi lealacsonyodásban megsemmisül. Tehát ez alább kellett hagyjon, és hát talán ugye mások is bölcs tanácsot adtak, és azért az Erikában eredendően azért nagyon jó emberi tulajdonságok is voltak, vagy vannak, tehát azok is kiegyensúlyozottban felülkerekedtek, tehát, de arról már szó se lehetett, hogy amikor Hiller elvtárs nekünk válaszolt, hogy mi ott maradjunk egy percig, vagy esetleg az Erikát megkérjük, hogy Erika, hát nem kellene esetleg közvetíts. Ugye tudnék itt egy nagyon, nagyon nagyfokú politikai képmutatás és szélhámosság folyik ugye egy ilyen intézet történetében, hogy ugye hogyan történik ez, hogy tulajdonképpen kis informális csoportok ugye kapcsolati rendszerrel befolyásokat szereznek különböző politikusoknál, és akkor módszeresen inszinuálnak embereket. Tehát ellenőrizhetetlen. Tehát én ennek a nyomára bukkantam, ugye, mert mi én évekig jártam a parlamentbe, 3 dolog miatt. És mindig vettem egy nagy levegőt, hogy a hányinger ne kapjon el, és mondtam a kollégáimnak, hogy éjgyomorra megyek, mert akkor nem lehet annyit hányni, és át kell állnom, és bementem, és ez 3 dolog volt. Mindig pénzt kellett szerezni, volt a közvetési törvény a 97-es, és volt a felnőtt képzési törvény a 2001-es. A 2 törvény nagyon jelentősen befolyásoltuk. A közvetési törvénybe, nagyon büszke vagyok rá, bekerült a magyar történelembe először törvénybe a Népfőiskola, mint felnőtt oktatási közvetési alapintézmény.
ezt a mai napig mondom, hogy ez az Vitányi Iván érdeme is, vagy a Kósa Ferenc, MSZP szocialista képviselő, és az összes más képviselő, ugye akkor nagyon támogatott bennünket a Sasvári Szilárd, vagy például az MDF-esek. De ugye egy óriási kétszínű játék folyt, ugye, itt csak az előbbi Hiller sztorira akarok visszatérni, hogy ugye miért nem kértem én az Erika segítségét, hogy figyelj ide. Mert tudtam, hogy évek óta más se történik, mint módszeres inszinuálás, befeketítés és lejáratás. Tehát nem számít az, hogy ki mit csinál. Nem számít az, hogy milyen teljesítményt mutat fel. Nem számít az, hogy az milyen értékes. Nem számít az, hogy ez mennyibe lett. Kizárólag, hogy mondjam, egyre inkább maffiásodó politikai csoportosulások számítanak. Tehát ha beszélgettünk itt a 80-as évek elejéről, vagy a közepéről, visszatérve 2006-ban, sajnos a mai magyar társadalomban a következő szempontból semmi nem változott. A közélet egy alacsony szintű pocsolya, amely átláthatatlan, és a háttérben politikai elit csoportok a maffiózó módszerekkel uralják a helyzetet és vívják a harcaikat. Ezt már nem lehet gulyás kommunizmusnak nevezni, vagy gulyás diktatúrának nevezni, vagy mosolygó diktatúrának nevezni, kvázi demokráciának, diktatúrának se lehet nevezni, tehát valamiben más, de a lényeg ugyanaz, és ez egy katasztrófája a mai magyar társadalomnak, hogyha ebből a rettenetes nagy kátyúból nem tud kilépni. Na most ilyeneket ugye sejtve, hát csak visszatérve a pénzügyi lobbizásra, ugye, hát hányszor hívtam föl a lakásán, telefonon, randevúztam az Ivánnal, Kósa Ferivel, MSZP-seket. Mindig azt mondták, MSZP-seket kell meggyőzni. Iván azt mondta, figyelj, nem én rajtam múlik, tudod ki? A Lendvai Ildikó, az így befolyásom, azzal kell beszélni. Szűz Mária, ez a kiszes sárkány, pszichopata nő, mondom, hát föláll az embernek a szőr a hátára, megszólal. Hát vettem egy nagy levegőt, hát az ember azért szervezetnek felelős vezetője, és akkor beszélek a maffia főnökkel. Hát kedves Ildikó, hát gondolom hallotta már a Vitányi Ivántól, elvtársat nem mondtam, akkor már nem volt divat ezt mondani, és akkor, de hát ugye óriási képmutatás volt. Valójában ugye mindig azt mondták, hogy persze, igen, és a végén mindig így szavaztak. Tehát ez megy a mai magyar társadalomban, és ugye 2004-ben ugye, elértük azt nagy lobbizással, cselezéssel, hogy az egész oktatási bizottság szintjén megszavazták a 150 millió forintra emelést. Névfőiskolai Társaság ezt megkapja. Plenárison persze leszavazták. Már hogy megy, hogyha ezek javasolták, puf le. Azok javasolták, puf le. Tehát, és ugye mindenki megígérte. És a államtitkár, aki nem mondhatom, hogy jó barátságban voltunk, de régi nagy kölcsönös respektusban viszonyultunk egymáshoz, és elmondta, hogy lényegében a közigazgatási államtitkárok hetente ülést tartanak, és mindent előkészítenek, és hidd el, hogy a miniszterek csak bólogatnak, és semmi más nem történik. Figyelj, ez semmit nem jelent, hogy most az Oktatási Bizottság jóvajta. Felejtsd el, nem fogjátok megkapni. Tehát most akkor mi megy másképp 2004, 2005, 2006-ban, ugye, mondjuk egy dátumot 84, 85, 86-hoz képest. Tehát nagyon nehéz lenne megmondani. Még egyszer, tisztelt a kivételnek, politikai elitek, vagy a politikai vezető osztály érdekcsoport és érdekcsoportjai informálisan a háttérben hozzák meg a lényeges érdekdöntéseket, és vezénylik le ezek végrehajtását, és a politikai közélet egy pocskondiázó, alacsony színvonalú és nem demokratikus közélet.